mély, nagy levegőket kell venni. Olyan jó illat van. Nagyon jó illat van. De egyértelműen meg lehet határozni az illatból, hogy ez itt a köles illata. Ez köles jó csomagoló, igen. Hát persze sok köles teszem. Igen, én nagyon sok köles teszem. Egy héten legalább 3-szor, és ezt a formáját is, és egyébként a modellek részben az én befolyásomra, de aki fogyókúrázni akar, ők kifejezetten ezt a fajta kölest veszik bioboltokban. Na akkor először is térjünk ki arra, mire jó a köles. Hát maga a köles, hát köztudottan ugye népi gyógyászat szerint is egy nagyon erősen lugosító gabona, és hát a legteljesebb fehérje értékű gabonafajta. Hát a testépítők inkább kölest esznek újabban, mint hús. De érdekes, ez nekem teljesen az. Azt mondják, hogy az egyetlen olyan gabona, ami nem hízva. De azt gondolom a modellek is azért. Igen, meg feszesít, és a körömnek, hajnak nagyon jó. Szép bőrt csinál. De jó, hát ezután akkor kölesel kell. Az a jó, én azért szeretem a kölest, mindezt nem tudtam, de azt tudom, hogy sósan is nagyon finom, és édesen is. Tehát, hogy mint egy tejbegrízt úgy elkészítve is, meg sósnak, köretnek is nagyon jó minden mellé. És attól lesz ilyen aranyszíne, hogy már ez fűszerezve van. Ez most egy barbecue-s köles folyó. Azt én szeretem is. Hogy lesz ilyen kis golyó a kölesből, abból a pici magból? Hát maga az alapanyag, ugye az bemegy egy extrudergépbe, és ott nagy nyomással tulajdonképpen feltárodik benne a keményítő. Hát a keményítő az, ami felrobban, amikor a levegő. Akkor ez egy pattogatott köles? Hát nem teljesen, mert itt, ott a hőtől pattan ki a keményítő, itt viszont a nyomástól. Sokkal jobb, mint hogyha chipset ennének a gyerekek, egyenek köles golyót. Sincs rajta, tehát sőt, és egyébként olyan íze van. Só is van benne? De van persze. Nagyon finom íze van, és egy kis édes is egy picit. Igen, meg a legtöbb chipsen ugye van a nátriumglutamát, ami ízfokozó, de gyakorlatilag el lehet érni bio fűszerekkel is ugyanazt az ízhatást, ami de ebben nincs folyamatosan eszed. Nincsen. Kértétek, hogy valami tisztító jellegű italt hozzak, és hát olyanokat hoztam, amit én szívesen iszom, tehát hogy most nem receptkönyvből néztem ki, hanem ami tényleg kedvenceim, és az első, amit csinálnánk, nagyon jó, hogy pucoljátok a répát. Hát, igen, ezt csináljuk másodszorra, de ezt azért mutassuk meg a kétféle színű répánk van. Van citromsárga, sárga répánk, és lila narancssárga. Csinálni fogunk egy csira turmixot, ami tulajdonképpen nem tér el sokba a hagyományos turmixoktól, viszont belerakunk egy fél doboz csirát. Ettől viszont olyan energetizáló hatása, hát most speciál lucerna csirát. Ezt bármilyen gyümölccsel meg lehet csinálni. Ezt most hány személyre csinálod? Ezt mondjuk 3-ra. Jó, akkor megkóstoljuk. És akkor kell bele banán. Ott van még egy rizsitalt, hogyha ideadnál, itt. Rizsital. Zabital nem mehet bele? Lehet zabbal is, vagy rizssel. Hát az a lényeg, hogy végül is ez tejmentes, tehát ez laktózérzékenyek is nyugodtan fogyaszthatják. Igen, és édesítő? Édesítőből egy kis agavét tudunk beletenni. Jaj, de jó ez. De maga a banán én ezt használom, az agavét. Ez nagyon kevés kell belőle, mert intenzíven édes, vigyázz. Igen, talán édesebb, mint a méz picit. És a cukorbetegek is fogyaszthatják, ez mert hogy ennek jó. A gyümölcscukor tartalma, tehát fruktóz tartalma van. Tehát ahogy a fruktózt fogyaszthatják, annyit fogyaszthatnak ebből is. Tehát jó a glikémiás indexe, nem hirtelen lök ki föl, hanem igen, ennek az a lényege. Agave szirup, nagyon jó. Igen, és akkor tulajdonképpen bármilyen gyümölcsel, tehát idén gyümölcsel is meg lehet csinálni, majd hogyha jön eper, akkor azzal is. De most speciál mangóba gondoltam, jó, mert azzal a lett az jó, megy a banánhoz ízben is. Kis fahéja? Lehet még. Igazából ez egy az alapötlet maga az, hogy csirákat használjunk fel turmixhoz, mert nagyon élővé teszi az italt, és a tisztító, meg az egyéb élettani hatásai azok benne lesznek. Szereted a kókuszt? Nem, nagyon. Tegyél kókuszt, kicsi kókuszt. Mert a banán nagyon finom. De ezt például nagyon jó meg lehet csinálni ananásszal. Tehát ananász kókusztejporral megint nagyon jó ilyen pinyakoládás ital lehet csinálni. Egészséget. Hú, ez nagyon szerintem jó lett. Nagyon jó lett. De ezt nem szagolni kell inni, ezt mert friss íze lett. Tavasz illata van. Igen. A másik, amit csinálni fogunk, az pedig egy gyömbéres zöldségital lesz, friss gyömbérrel.
2 mandarin belemegy. De ezt a szép színeset tegyük bele. Azt tegyük, igen, az egyiket, jó? Jó, az egyiket. Meg mandarin, jó? Olyan jó illata van a gyömbérnek. Nektek, ha gazdálkodni kezdtek, Köszönöm. Kezdhely mellett gyömbért kell termeszteni. Oké. Mert minden egyes magyar konyhakertben régen ott volt a gyömbér. Ez megterem Magyarországon? Megterem, igen, és aztán újra fel kellett fedeznünk. Nem érdekes? Hú, jó gyömbéres lett. Nagyon finom. Finom? Igen, ez teljesen más, ez nagyon pikáns lett. Jó csípa vége.